Na jó, most lehet még azt, hogy felszólítod a színpadra, közben működök, hát jó. Igen, mert... ó, végre. Hát de végre csak megtaláltuk a forgatókönyv adekvát pontját. Most szeretném megköszönni azoknak, akik közreműködtek ebben a könyvben és a trailer létrejöttében. Ez már az estünk utolsó felvonása, mert utána már csak az én kedvenc dalom fog elhangzani Mariról. És először szeretném a színpadra hívni az én 4 kis cukorbabámat, tehát azokat a lányokat, nőket, akiknek a kinézetemet vagy a ruházatomat köszönhetem. Szeretnék kihívni. És a könyveket is majd átadnám. Nem tudom, hogy feljöttök, vagy csak itt elő. Akkor itt elő. És az a ruha is, ami most rajtam van, az neki köszönhető és elég jó. A másik nagyon kedves divattervezőm, én nem láttam, mert nincs rajtam szemüveg, hogy itt van-e Német Anikó a Manírháztól, akivel holnap lesz szintén közös divatsunk. Ott van Anikó! Megkaptok neki! A trailerben neki köszönhető a mama és a Mari ruhája, a Ritának ugye Lilike. Nem tudom, itt van-e Tóth Virág. Ó, tehát Virág beteg, Lia ruházatát adta ő, akinek gyönyörű ébiszecsőkes fülbevalómat köszönhetem, Bősze Kinga. Hát ők voltak a csajok, még maradjatok kérlek, mert hát ugye férfiakkal is működtem együtt. A trailer zeneszerzője szentül ígérte Bot Miklós, hogy itt lesz. És ott van Miki úr! Köszönöm. A trélert rendezte Merényi Dávid, ő nem tudom megjelente, itt van. Szuper! És talán feltűnt, hogy a 4 különböző nőnek a filmben iszonyú jó sminkje van, és ezt pedig Larion Oszkárnak szeretném megköszönni. Amíg Oszkár közénk jön, és csokrot kapok. És akkor még szeretném az én drága két szerkesztőmet is kiszólítani, Tócsányi Sándort és Illés Andreát. És Sándor is. Jó. Hát akkor... Nagyon szépen köszönöm nektek a közreműködést és mindenkinek az önzetlen segítségét, és remélem nem bántátok meg, hogy együtt dolgoztunk, és legközelebb is legalább ilyen szívesen dolgoztok velünk együtt, még te is. Köszönöm szépen! Szeretném még megköszönni a kiadómnak is az összes segítséget és támogatást, mert én pontosan tudom, hogy nem vagyok egy könnyű szerző, vagy egy könnyű karakter, de majd igyekszem, de remélem majd ők is. És szeretném akkor még egyszer az Anett zenekart megszólítani és a Mari dalával elbúcsúzni, viszont nagyon nem lesz komoly ez a búcsú, mert kint a Picasso Point jó voltából isteni borokkal kocinthat, aki szeret inni, aki meg nem, az meg csak beszélget, én meg esetleg dedikálok. És nagyon szépen köszönöm Firanikónak a felolvasást. És Lévai Balázsnak a kérdezősködést. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm, hogy tanunkhoz értünk. Ja, és még annyit hadd mondjak el, hogy a vetítés Palkovics Edina munkája volt.